Nobéláim, a mai alkalom annyiban különleges, hogy a következő hónapban ünnepeljük az Atari 2600-asnak a 40. évfordulóját, amiből nem tudom eldönteni, hogy mi lettünk öregek, vagy mi lettünk hülyébbek. És itt van velem Képes Gábor, nem olyan régen ő hívott meg a munkahelyre, most úgy voltam vele, hogy legyen ez fordítva. Szervusz Gábor! Köszönöm szépen a meghívást! No Gábor, a kettők között ugye az érdekes kapcsolat, hogy mind a ketten nagyon rajongunk ezért a konzolért, ezt ugye említettük a múzeum bemutatós videóban. Mesélnél róla, hogy hogyan kerültél kapcsolatba ezzel a gépezettel? Ez egy jó kérdés, mert Atari 2600-asunk soha nem volt. A bátyámmal együtt mi ZX Spectrum számítógéppel kezdtük, utána volt Atari 520 esténk, de akkor a Atari 2600-as Magyarországon már emlékeim szerint nem lehetett kapni. Csak valamilyen, csak valamelyik utódját, de nekem már talán akkoriban, amikor a Beregi Tamás 2010-ben a Pixelhősök című könyvön dolgozott, amelynek fölkért arra, hogy én legyek a szakmai lektora, meg akkoriban csináltuk az űrhódító kiállítást, lehet, hogy akkoriban tetszett meg, illetve van egy halvány emlékem arról, hogy a 90-es évek végén megvettem egy klónját. Mert ugye azon túl, hogy 1977-től a 90-es évek elejéig gyártották az Atari 2600-ost, azt hiszem, hogy még talán utána is gyártották klónjait. Szerintem 2000-ig. Úgyhogy emlékeim szerint én valamikor az ezredforduló táján fedeztem fel a klónját, láttam, hogy itt valami nagyon archaikus dologról van szó. A formatervezés ugye bár a formatervezés is ugye tényleg úgy néz ki, mint a Darth Vadernek a maszkja. És utána pedig, amikor a Beregi Tamás könyvén dolgoztunk, vagy azt olvastam, akkor rájöttem, hogy hát mindennek a kezdete szinte. Ugye még egy dolgot hadd mondjak el, szeptember 11-éhez 3 rémület tartozik. Egyrészt 2001-ben akkor volt a terrortámadás, ugyanaznap léptem be a Neumann társaságba, ami a későbbi bajos árnyak vetődnek a társaságra azóta, hiszen azóta már ott is dolgozom, és én úgy tudom, hogy 77. szeptember 11-én mutatták be a Video Computer Systemet, ami ugye a Channel F után az elsők között volt egy cserélhető kártyás konzol. És igazából most lehet vitatkozni, hogy Channel F volt az első valódi második generációs konzol, mert ott van ugye hátad mögött, tehát ez egy azért érdekes gép, mert ugye rengeteg olyan jegyet hordoz, ami még inkább jellemző volt az első generációs, tehát a kiadás például az egy Saba Videoplay, ugye, ez a német kiadás. Tehát az érdekes benne, hogy ugye beépített a hangszóró, még ugye nem is küld egyáltalán jelet a tévében, pedig van egy olyan pong, a Hanimex jelentette meg, amelyik már ugye tud beépítetten is csipogni, tud a tévébe is jelet küldeni, hát illetve még nem használ sprite-okat. Jó, mondjuk a VIC-20 sem használ sprite-okat nyilvánvalóan, de annak viszont van karaktergrafikus kijelzése, tehát ugye mégiscsak egy olyan dolog, ami már nem a legprimitívebb számítógépekre volt úgymond jellemző. Volt a Radio Shack-nek emlékszem egy rivális, amit még nem tudott karaktergrafikusan megjeleníteni szövegeket, tehát érdekes lehetett azon mondjuk gépelni, tanulni, na mindegy, ez egy másik téma ugye. Ami érdekes az Atari 2600-asban, hogy igazából egy rendkívül egyszerű hardware volt, ezért el is pusztíthatatlan szinte a többi második generációs konzolhoz képest, és mégis ez volt a második generációban a legerősebb. És ez nem csak azért volt, mert ez a konzol, tehát ennek a konzolnak a gyártói mindenkit bepereltek, akit csak be lehetett. Tehát voltak, pedig ők is amúgy az a vicces, hogy a Magnavox Odyssey-t ugye lemásolták, és ugye ebből lett ugye az ő pongjuk, és ugye ezt a pert megnyerték, ez volt az, ami elindított mindent. Azért nézzük azt, az Atari cég, a Nolan Bushnell az élen óriási hírnevet szerzett az arcade automatákból, meg a pongból. Az Atari 2600, illetve akkor még VCS, Video Computer System, azt az ígéretet hozta el, hogy azt, amit a játékteremben megszerettél játék, azt otthon kipróbálhatod. És azért picit utazunk vissza az időben. Nézzük meg 77-et, amikor még alig volt otthoni számítógép a piacon, mondjuk a Commodore PET, meg annak a 2-3 konkurense. Hát, igen, tehát a PET 77 környéke, az ugye Apple 2 talán, TRS-80, volt egy Interact nevű
számítógép, de azért Amerikában volt egy-kettő. Igen, tehát a Commodore még sehol nem de volt. De a Commodore még alig. Hát ez inkább egy iskola munkai számítógép. Igen, tehát mondjuk ki, a magánemberek 99,5%-ának nem volt otthon számítógép. Tehát túl volt még a leghasználhatóbb. Mekkora élmény lehetett, amikor egy ilyen hajó alakú autóval az amerikai családapa úgy beállt a garázsba, meghozta ezt a Atarit, rárakták a nagy ilyen bútornak is beillő televízió elé, és egyszerűen rácsodálkoztak arra, hogy úristen, hát itt valami interaktív dolog történik. És nem csak két ilyen hosszú téglalap mozog és lögdös valami négyzetet, hanem egy kicsit több. Hát akkor nézzük meg, hogy mi volt a több, nézzük meg azt a játékot, amit hozzáadtak az eredeti videokomputer szisztemhez. Nekem ugye a Vader volt az első, ahhoz már a Pac-Man csomagolták, és azt említeni akartam mindenféleképp, hogy a Pac-Man ugye pont ezzel árusították, hogy ez ugyanolyan jó lesz, mint az arcade verzió, és ezért volt az, hogy rengeteg példát visszaküldtek, mert ugye meg se közelítettek. Én azt javaslom, hogy most ünnepeljük ezt a 40. évfordulót, még annyit hadd mondjak el, hogy erről az évfordulóról a Neumann Társaság is megemlékezik. Nagy Károllyal együtt, Nagy Karcsi barátunkkal, magángyűjtővel együtt, most először az Újpesti Ifjúsági Házban rendezünk szeptember 5-től 22-ig egy kiállítást, majd visszük át Szegedre is. Ez a kiállítás az a címe, hogy Nekem 8 bit, és részben az Atari 40. évfordulója, részben pedig a Commodore 64 ZX Spectrum 35. évfordulója előtt tisztelek. Tehát az Atariról mi is megemlékezünk, mert bár ez nem egy házi számítógép, meg idehalva nem is volt jelen. Meg ide az alig-alig volt jelen a 80-as években, de egyrészt egy óriási kihívás volt a házi számítógép gyártóknak, ugye Why buy just a video game? Kérdezte a William Shatner a Commodore VIC-20-nak a bemutatásakor. Tehát nekem meggyőződésem, hogyha nincs az Atari Video Computer System, akkor egész másként alakul, vagy később jön létre házi számítógép piac. Hát mert akkor nem foglalkoztak volna ennyire a játékokkal magukkal. Tehát akkor lehet, hogy elmentünk volna abba, hogy a irodákba gépelgetünk, megmaradunk a cégi a grafikánál, mert az tökéletesen alkalmas volt arra, és így van. Másrészt pedig ne felejtsük el, hogy ez is egy számítógép, egy célszámítógép, ami átalakítható egy basic otthoni számítógép. Hát erre példa ott fölötted az igen, a Campo Mate mondjuk azért azt hozzátett, ami rendkívül egyszerű szerkezet, és teljesen be van építve. Tehát ez az a gép, amit óriási erőfeszítéssel upgrade-elni lehet egy nagyjából ZX81 színvonalú számítógépre. Nem mondanám annak a szintjének, a grafikus nagyot azért nem tud. Ami inkább érdekes hozzá, az ugye itt fönt ez a Supercharger cuccom, ugye az érdekes, mert plusz RAM van beépítve, meg mondhatod, hogy a kazettás játékokat tudod használni, és azt szerintem egy sokkal nagyobb előre. Tehát ez egy lenyűgöző gép, nézzük! No hát mondjuk azt, hogy 1977 karácsonyi szünetében vagyunk, képzeljünk el egy nagy amerikai családi házat, benne egy ilyen faburkolatos nappali, egy nagy, nehéz, bútornak beillő televízió lerakva a földre, karácsonyfa, gazdagon földíszítve, és hát a családapa bemutatja az új családtagot, az Atari Video Computer Systemet, nehéz hamutartó kikészítve, finom, korai ilyen funky diszkó zene szól a háttérben, konyakos vagy esetleg viszkis poharak, és hát az egész család meg a szomszédok is összesereglenek, hogy megnézzék ezt a csodát. Ilyet még nem látott senki. Hát akkor tankcsatázzunk. Közepbe adom ez a kicsit újabb kontroller, bocsánat, amiért pont az jutott neked. Igen, hát azért nekem megfelelő. Ennyi pedig az egyszerűbbik. Ez az legalapabb beállítás, most azt nézem, hogy ez a jó joystick nagyon jó, mert volt egy, amelyik nem volt annyira jó. Segíts nekem kérlek szépen, hogy jól tudom, akkor talán 8 vagy 9 játék jelent. 10 játék volt erről. 10 játék volt. De ez volt az, amit hozzáadtak. Így van. És nagyon sokáig, tehát ez egy kifejezetten problematikus dolog volt a cég részéről, hogy miközben mások már mondjuk a ColecoVision-höz ugyebár azért adták, tök biztos, hogy eltéríti a lövedéket, hogyha forgatod a gépet, figyeled? Megnézhetjük azt is, hogy Game Select-tel ugye váltunk. Persze, váltunk között. Különböző pályák vannak. Így van. Megmondom férfiasan, annyira működő játékos vagyok, hogy azt nézem, hogy a legtöbb játéknál én általában az alappályában szoktam játszani. Nem tudom, te hogy vagy vele, te próbálgatod ezeket? Miért nem tölti be? Na, Na, kiderül, hogy ennek nem működik a select gombja, mert bevallom, hogy nem próbálkoztam még. Ajaj. Hoppá. Most lebuktunk.
Minden már Hát film. mindegy, akkor játszunk az alappályával. De te egyébként szoktál pályákat váltani? Bevallom, hogy általában amikor így játszani hát igazából akkor van értelme, hogyha a nehézségi szintet változtatja, és hogyha eljutottam mondjuk arra a szintre, akkor érdemesebb ugye nehezebbet rögtön kezdeni. A korai játékokra ugye ráírták, hogy kvázi hány játékot igen. És ott elég komoly módosulások vannak a pályákban. Igen, például ott van mondjuk ugye majd a videójáték őse a Space War, tehát ugye a neutroncsillag az vonza mondjuk magához ugye a játékosokat, vagy pedig ugye a lövedék típus egy pattanit is ugye azt lehetne állítani. Így igaz. Tehát ezek ilyen izgalmas dolgok, hogy... Egyébként bizonyos szempontból egy pont-szerű játék. Ez nem bonyolultabb, tehát a kezdetleges régi Atari játékok azok úgy működtek, hogy ugye nem változik például a szín egyáltalán játék közben, tehát megvan adva előre a playfieldnek a színe, megvan adva a két sprite-nak a színe, és semmi nem változik. Semmi nem változik. Tehát igazából tényleg minden, csak az autókat használták, már a két lövedék, és ennyi, tehát abban a bolt nem is használják egyáltalán. Azért tegyük hozzá, hogy egy kutatot mindig el kell kezdeni. Így van, tehát ez még, mert akkor még jó volt, tehát fokozatosan kell felé, nem pedig rögtön előni minden muníciót, azt is szokták ugye mondani. De hát valószínűleg nem is voltak még tudatában, hogy ebből a gépből mi hozható. Ez is benne van persze, a végén pont én ugye azt szoktam mondani, hogy mi neked ugye jobban bejönnek a 80-as évek játékai, tehát a 80-as évek előtti játékok ugye, amik megjelentek a konzolra. Ezektől teljesen elájulok azért, mert a kezdetben. Igen, míg mi mondjuk nekem jobban tetszik az, ami mondjuk 83 után készült a konzolhoz, mert ugye akkor már NES ott volt, a Sega Genesis ott volt, rengeteg nagyon bonyolult árkádi játék volt még mindig, és ugye ez miatt a készítők konkrétan vért pisiltek, hogy valamit ki tudjanak hozni, hogy át tudják vinni. És a gépet életben tartott. Igen, és hihetetlen miket ki tudtak hozni rá, döbbenetes tényleg. Viszont azt javaslom, hogy akkor kicsit meg kalandozunk a játékok. Jó, így van. Mivel... Nagyon korai szabad? Persze most azért, mert mondtuk, hogy neked inkább a 70-es évek szoktak lenni ugyebár a favorit, ezért mivel azok a korábbi játékok... Hoppá, törjük a hardware-t! Bocsánat, ott semmi gond. Tehát egy országvilág látja, hogy bánok itt a joystickkal. És az még egy működő. Mondjuk a hely az egy picit szűkös. Így van, tehát ez nekem egy állandó probléma. Akkor menjünk szép sorba. Én azt gondolom, hogy az Outlaw legyen? Outlaw, így van. De akkor menjünk sorrendbe a kedvencem. Még az Outlaw az hanyadik volt neked? Hát, ez most egy jó kérdés. Nálam ezek holtversenyben vannak. De mondjuk a Space Invaders lesz a kedvencem. Előtted jó előre. Azt szerintem... Azt mondom, hogy Yars' Revenge volt már az ötödik, de az Outlaw az tényleg egy régi játék, úgyhogy akkor menjünk át arra. Ami szintén egy nagyon kezdeti időszak. Igen, David Crane-nek hívják. Így van, ő az, aki a Pitfall-t készítette később, tehát azért lehet ismerősen. Ezt is azért elmondhatjuk, hogy a korai játékokra azért sem jelentő, hogy egy emberre köszönhető, akire rávisznek szőrös a játékot. Itt is eredetileg egy arcade játékról van szó. Ennek az elődje az egy 1975-ös játék, amit egyébként a nagy Tomohiro Nishikado írt, az eredetét, aki a Space Invadersnek is az atya. Én úgy tudom legalábbis, hogy egy ő találta fel a háttérszínét konkrétan videójátékban. Így igaz. Én úgy tudom, hogy az ő Gunfire nevű játékja képezi ennek az alapját, lehet, hogy nincs igazam. Minden esetre 76-ban jelent meg az Atari az arcade verzióval, és hát valamikor a 77-8 tájéken jelent meg ez az Outlaw. És ennek készült elképesztően jópofa játék. Ennek készült egy kis módosított hack változata, ami igazából két meleg cowboy tartalmaz. És az miben különbözik? Egy pixel fütyiben? Vagy? Nem, annyiban következik, akkor kapsz pontot, oda még mások, és főre ráncigálod a joystickot. És ezt halál komolyan mondom neked. Tehát az emberi hülyeség az határtalan. Viszont ezen is vannak különböző pályák, ahol nem kaktusz van például, hanem egy mozgó szekér van a pálya közepén, akkor ezt most nem tudjuk bemutatni. Hát valószínűleg nem. Ezt nem is vettem észre, pedig ugye kitakartam. De hogyha elzárod a játékot és úgy reszetelsz... Nem, tehát az előbb néztem. Jó, hát akkor ezt most nem tudjuk megmutatni, de nehezedik a pálya oly módon, hogy mozgó dolgok vannak a pálya közepén. De egyébként az a döbbenetes, hogy ez a játék, mint szórakozás működik. Tehát amikor vendégeket hívok, akkor meglepő, hogy mennyit tudok röhögni azon, ahogy... Igen, mert ez körülbelül olyan, mint mondjuk a Nintendo Wii, hogy ez egy party konzol.
Ez egy, így van, és ez egy parti klasszikus. játék. Tehát én továbbra is látom azt az amerikai nappalit, ahol ezzel játszottak azok. Hát meg az, hogy itt nincs egy semmi, tehát ez a játék ahogyan a Fairchild-nál sincs, vagy egy mesterséges intelligencia Pong-nál sincs, ezek 2 kilobájtos kártyák nem is fért volna el igazából benne egy programkódban van bármi, amit a gépülállal nem max ennyi, mint mondta, egy szekért tőlem mozgott. Pontosan. Tehát innentől kezdve nem is várjuk kell. Viszont akkor megengedett, hogy mutassuk a következőt? Persze, menjünk tovább. Rendben van. Ami nem is csak egy amerikai nappali lenne, hanem egy egész kísértet járt a ház lenne. Így van, ez pedig nem más, mint a Haunted House. Mint a Haunted House. Ami viszont egy egyjátékos játék, úgyhogy akkor ezt rábízom. Köszönöm szépen. Itt 1981-ben járunk, hogyha jól tudom, Igen, de javíts ki. pontja. És így van, a Beregi Tamás barátom mondta azt, hogy minden horrorjáték innen indult. Itt Ijesztő azért, vele gondolom. rendkívül ilyen? Jaj, te jóisten, az mi volt? Ja igen, Sokkal, az egy darabkája egy serlegnek, amit föl akarunk venni. Igen. Én el is ejtettem. Tehát itt 2 fehér szemgolyóval játszunk gyakorlatilag, ki egy házban kalandozik, különböző szörnyetegek ellen elől menekül, ugye vannak, igen, szándékosan, tehát most először így bejárom a kísértett jártaháznak a pályáit, ott van egy denevérünk, de érdekes, hogy látsznak az ellenfelek. Igen, az ellenfelek pontosan látszanak, de itt is van olyan pálya, ahol például az egész pálya sötét. Ez a pálya tényleg az alakzat nem, de van olyan verzió, ahol nem látszódnak a falak. Igen. Na most itt nem csinálok más, mint megpróbálom föltérképezni a világítással a világítással a tárgyakat. Össze kell gyűjtenem egy serlegnek az alapjait. És utána vissza kell jutnom a kezdőpályára, és ott elhagynom a kísértet jártaházat. Van egy szellemünk is, csak az most nem akar fölbukkanni. Na mindegy, ott már majdnem összeraktam a serleget, látod? Aha. Viszont most nálam van egy varázspálca, amit most éppen le is tehetnék, hogy gyűjtsem tovább. Hát most de én szerintem nem játszom ezt most végig. Nem? Elég ez a kicsi ízelítő belőle. Hát viszonylag rövid játék, tehát 5-10 perc alatt végig lehet játszani, de érdemes egyébként a Game Select-tel pályákat váltani benne, mert azért van benne egy-két jó pofa megoldás. Én ezt bizonyos szempontból az Adventure utódjának tartom, hát és mint ős horrorjáték kedvelem nagyon. Még összetettem az Adventure szerintem. Igen. Tehát azért a 3 sárkány, ugye ott is van Denevér, az a dolga Denevérnek ugye, hogy dobálja a tárgyakat, meg téged, meg a sárkányokat is, tehát egy eléggé kicombosodott Denevér lehet. Így igaz, így igaz. Akkor legalább van egy easter, akkor Berserk. Hát ez a következő játék, amit nagyon kedvelek, ez is egy 1980-as arcade játéknak a konzol verziója. Egyrészt azért szeretem nagyon, mert robotok jelennek meg benne, akik rendkívül buták. És mosolygó fejével adnak meg. Így van. Rendkívül buták, mert bele lehet őket irányítani a falba, ami ráz. De egyébként meg nem is nagyon lőnek. Maga az arcade verzió az már egy beszédszintetizátor tartalmazott. Igen. Van egy olyan kiadása ennek, ugye, hogy Atari Box néven csináltak az Atari Age-esek egy olyan cuccot, amit beledugsz, van ott egy Jackie-nek, hoppá, most meglázolt. Berakod a PlayStation portba, és akkor ugye azon keresztül tudsz hangokat megszólalni, beszédhangot, és ugye egy olyan verzióját megcsináltak újra, mert benne vannak ezek az eredeti hangok. Ez eredeti hangok. De így is én nagyon szórakoztatónak tartom, nagyon jópofa pályái vannak, nagyon jó pofák, hogy ennyire buták ezek a robotok, akik ellen menekülnünk kell. Ugye a falaknak nem szabad neki menni, mert az rázós, de mint látjuk, néha ilyen kamikáze akcióik vannak a robotoknak. Hát ez is egy nagyon egyszerű játék, de szerintem nagyon jó pofa atmoszférája van. És én ugye nagyon kedvelem a robotokat is, rendeztünk is kiállítást mi és a robot címmel. Én ezt nagyon szeretem, hogy a robotoktól való, hát részben félelem, részben pedig mint jövőkép, mint függés, az itt megjelenik ebben a játékban. Jó, hogy ebben annyira nem vagyok
Kilőttem a verőt. Nézd meg! Hopp! Megint Igen. megkotszak Hát- egy, és akkor egy pillanatra egy ilyen smiley-vá Igen. alakul. No jó, azt mondom, hogy nézzük meg a következő játékot. Ami nálad gyakorlatilag az utolsó és egyik. Utolsó előtti. Utolsó előtti. Ugye a top 1-et elárultam, azt majd vagy kivágod, vagy benne Nem hagyod, vágom mert ki. szerintem senkit nem lep meg. Kiismerhető vagy. Igen. Varsó a leghíresebbik játékai között. Így van, Howard Scott Varsóról van szó, aki az E.T. nevű játékot is Meg a alkotta. Raiders of the Lost Ark. Így igaz, én magam módján egy zseninek tartom, annak Igen. ellenére, hogy azt mondják, hogy a világ legrosszabb játék az E.T., én azzal se értek egyet. Nem, abszolút nem. A másik pedig, hogy szerintem van neki egy statisztikus lépés. Tehát a Varsó látszik. Igen, én próbáltam neki írni egyébként, de nem Én sok is. sikerrel. Te is? Te föl tudtad vele venni a Én kapcsolatot? ismerős is jelöltem lenni Én ugyanígy jártam. Na mindegy, ez a Yars Revenge nevű játék, amivel játszunk. Itt hát nem is tudom, egy légy talán a főhősünk, aki valami ott... olyasmi, egy ilyen űrlény. Én azt szeretem benne, hogy szerintem ez egy avantgárd képzőművészeti alkotás, mert te Igen. elárultad, hogy nem szereted a absztrakt A festészetet, de... festészetben nem, de a játék ez egy vicc. De- Annyira egy poén az egész, és az, amit hát ez gyakorlatilag olyan, mint egy nagyon brutális trikk, főleg a hangokat kell egy. Így, én egyébként elég jól játszom, úgy látom, nagyon kedvelem. Bár az enyém otthon az eléggé kontaktibes, mert mindenféle kontaktsprével próbáltam megmenteni, de nem igazán jó, de egy nagyon addiktív, nagyon egyszerű játékról van Igen, szó, igen, ahol két pályán van végeredményben, így a sávot, ugye vétrajtól a pacaktól. tényleg van benne valami rovaroid, ilyen rovarszerű ebben a figurában, aki ott invazívan támadja. Tudod a neve, azt mondom? Nem? Hát a Ray-nek ugye az akkori tulajdonosnak a neve. Te gyakorlatilag közölte, hogy egy féreg a főnöke, vagy nem tudom, hogy ez ennek egy inszekt. Mondja a Revenge, meg mondja, hogy azért az jó hangzik a Revenge meg a... Igen, elképesztően Nekem nagyon tetszik az, hogy ott mozog a fal, vagy a rés, ugye igen. nagyon jó pofán van megcsinálva. Számolni, ez ugye szintén szamakat. Én azt imádom ebben a játékban, hogy egyrészt végtelenül egyszerű, és szerintem most már kitalálták a nézők, hogy én szeretem az egyszerű játékokat. Másrészt viszont van benne valami annyira szürreális, hogy az művészet. Igen. És hát talán nem vagyok egyedül, aki ezt szereti, mert nem tudom, nézzétek a Walking Dead című sorozatot, ez egy ilyen zombis, Azt posztapokaliptikus tudom, miről szól, sorozat. Szoktam kerülni az ilyen mainstream. Igen, én azt történetesen eléggé kedvelem, általában a zombi filmeket kedvelem, és ebben a sorozatban, ha jól emlékszem, idén, tehát talán a legutóbbi évadban került elő a Yars Revenge, az egyik egyébként igen ellenszenves karakternek megengedi a gonosz diktátora a sorozatnak, hogy rekreálódjon. A rekreáció úgy néz ki, hogy kap maga mellé egy háremet, lányokat, akik ott masszírozgatják, és kaphat egy videójátékot, és érdekes módon egy Atari 2600-at kap, itt a posztapokaliptikus zombik által ellepett világban, és a Yars Revenge-al játszik teljes megelégedéssel, tökéletesen egyetértek vele. No és akkor nézzük az elárult top 1-et. Így van. Hát ez szerintem annyira klasszikus, hogy nem lepek meg senkit, ez a Space Invaders, amivel én először ZX Spectrumon találkoztam 86-ban, akkor Space Raiders volt a klónnak a neve. Így van, szintén Ugye- egy játékos bejár. Van két játékos mód benne, csak azt most select-en kihozni. Ezt nem tudod kihozni. 78-ban jelentette meg Tomohiro Nishikado Japánban az eredeti arcade verziót, ez pedig 80-ban jelent meg, és tudomásom szerint talán az első olyan game cartridge volt, ami milliós sorozatot ért meg. Elképesztő sikert ért vele az Atari, hogy ezt hozzáadták, mert ez tényleg egy játéktermi slágernek Igen. volt a hazavihető változata. Persze meg kell említeni, hogy lényegesen egyszerűbb az árkádnál, tehát Igen, és alig hasonlít rá. én a ma az Atari márkát használókra nagyon haragszom, mert van egy flashback, Lecserélték a flashback. van egy flashback verzió, és lecserélték az arcade verzióra, ami szerintem Nem, a VIC-20-re hasonlít. A VIC-20 is remélem, arra emlékeztet. mire gondolsz? Hát maga a Space Invaders, amit ráraktak a flashbackre, az a... Szerintem az arcade verzió, amit legalábbis az enyémben olyan van. Tudom, hogy néz ki, és a VIC-20 is úgy néz ki. Tehát csak ugye abból indultam ki, hogy nem... Tehát egy horizontálisan van elnyújtva a pályán, nem pedig ugye vertikálisan. Pedig ez a játék ez valahol ilyen módon is egy klasszikus. Igen.
Meg a Pepsi Invaders, ugye? Amikor ugye a Coca-Cola, ugye előtt a Pepsi, ugye a Pepsi nem jó. Igen, így van. De az egy nagyon ritka játék, ha jól tudom. Igen, de ha belegondolunk, rengeteg lövöldözős játék valahol ennek az unokája, akár a Phoenix, amin sokáig vaciláltam, hogy azt hozom el, mint kedvenc játékomat. Ismered a Phoenix nevű játékot? És ehhez képest a top 5-ből is külött. Sajnos szegény nem került be a top 5-be, de... Igen, egyre gyors. Hopp! Ez azért nehéz, egyre gyors. Na most kilőtte a bázisaimat. Puff neki. Szóval. Puff neki. Én ezzel órákig tudok játszani. Benne van ugye ez a játék a Futuramában, és ugye említi a fő, és amikor végén azért veszít, mert mondja, hogy a utolsó mikrobát. Átengedő. Nagyon-nagyon aranyos ez a játék, és hát a popkultúrának nagyon erősen része. Bár nem mondom, hogy ez az Atari 2600-as verzió. Érdekes, hogy el kellett tüntetni ahhoz a pontszámot, hogy meg tudja jelenni az aranyos. Viszont amilyen ügyesen keresel vágóképeket szerintem te meg fogod találni, mert úgy emlékszem, hogy az Alf-nak volt egy olyan epizódja, ahol Atari 2600-assal játszott az Alf, és konkrétan nekem kiskamaszkoromnak a kedvenc sorozata. Persze, akkor ott volt, de hát én nem voltam kiskamasz akkoriban. Ja, azt hittem, hogy te egyáltalán nem voltál kiskamasz. Én megkésett kamasz volt. Értelek. Találtad. Tehát ez a popkultúrának egy aranydarabja, kihagyhatatlan. De most nézzük a te játékaidat. Igen. Most viszont akkor én következnék a kedvenceimmel, és ez azért lesz érdekes, mert a kedvenceim egy része az nincs meg. Tehát, mert én másképpen gondolkodom ugye az Atari 2600-asról nálam, inkább azt tetszik, hogyha egy őrült kreatív ugye próbál valami olyan játékot készíteni rá, hogy arra azt mondta, hogy lehetetlen és megcsinálják, tehát ugye a mi magyarénk is ugye a Commodore 64-est így programozták, és ezért nem más fog használni, mint ezt a Harmony, hogy kell tartani? Így kell tartani, Harmony cartridge-et, ami ugye úgy működik, hogy egy SD kártyát dugsz bele, és akkor az SD kártyáról beolvassa a romokat, és akkor utána egy menüben kiválasztod, hogy melyikkel akarsz játszani, és akkor le tudod nyomni. És nekem így kell berakni az SD kártyát, mert ki más kapta volna meg úgy, hogy nem működik a rugó benne, mint én. Úgyhogy, de hát kreatív voltam, és a Cellux az bent tartja, mert korábban is már jártam hasonlóképpen. De azt azért kimondhatjuk, hogy a kettőnk összesen top 10-e, az bemutatja, hogy milyen sokszínű az Atari világban. Igen, tehát a kezdetektől ugyebár egyik oldalról a modernebb játékok, másik oldalról meg azok a nagyon modern játékok, ezek most készítenek rá. Lesz egy... Bámulatos. Beillesztem. És azért ezt a Harmony kártót egy igazi fa mintás Atariba Igen. Hát hány éves ez a készülék? Ez konkrétan? A készülék, ez szerintem 78-as, akkor rakták ki a Light Sixer-t. Hát nálam 2 évvel öregem. 9-ben készült, ha jól emlékszem, az első Harmony kártya, de sokkal bonyolultabb megoldások voltak erre. Tehát még egyszer, a Commodore 64 megjelenése előtt 4 évvel gyártott gépbe beleraktál egy 2009-ben gyártott perifériát. Így van. Nagyon jó összetudok. Akkor gondolkodtam, hogy mi legyen az 5. rengeteget gondolkodtam rajta, és úgy volt, hogy inkább választok egy olyan játékot, ami sajnos nincs meg, pedig vadászok rá, de mindig ilyen 5-6 ezer forintért menne csak a cartridge, mert ugye a pályaverzió az ritkább. Ez egy nagyon egyszerű játék, ez olyan, ami neked is tetszhet. Remit a címe neki. Szeretem én a bonyolult játékokat is. És semmi más nem történik, csak ezeket a csíkokat próbált ki, és utána megindulnak feléd, és ugye ha beérnek a képernyő közepéig, akkor véged van. És ennek egy nagyon érdekes hangzása, ilyen igazi fülsértő fajta. Most nem hallom. Igen, nem halljuk, már úgyis a visszajátszáskor hallani. Én azt szoktam, hogy... Közben, mint a grafikonok ott jönnek befelé, igen, jelzik azt, hogy mekkora az államadósság, és akkor egyre gyorsabban, tehát mindig kevesebben, annál gyorsabbak, és nekem még nem sikerült kitörölnöm a képet. De az a lényeg, hogy egyszer teljesen eltörlődött, az nem jön vissza. És azért el kell mondjuk, hogy akármennyire egyszerű gép ez az Atari 2600, a színei gyönyörűek. Igen. Sokkal hány szint látunk most a képernyőn? Maga az Atari 2600, a PAL verzió a 108 szint tud megjelenni, ha jól emlékszem. Az NTSC pedig ugye 128-at talán. Azért ez bámulatos. Igen, a korához képest nagyon is bámulatos, és ez a nehéz, hogy most már jönnek egy... Jajjaj. Soha nem sikerült még kirakni. Kicsit ilyen Mr. Wimpy hamburger jellege van a képernyő sarkainak, tehát olyan, mint egy óriási szendvics. Igen, erre nem gondoltam eddig. A Turmoilhoz hasonló játék, ezen a kettőn vaciláltam, hogy legyen nálam is egy ilyen kicsit kevésbé ilyen túl komplikált fajta, de ha nézzük például ezt a pisztolyt, vagy akármint, annak az sprite-jai szerintem egész jól néznek ki. Tehát több színből áll, ugye az Atari-ban úgy lehet, hogy
csak soronként tudod változtatni a színeket, tehát ahhoz képest ezt nagyon jól összehozták, és ugye Nagyon. az látszik, hogy Még egyszer hányos évjárat ez a játék? ezt most meg nem mondom. Tehát De körülbelül. a Remitet meg nem mondom, amikor itt. Tehát Aha. én egy olyan 84-85-re tippelnék, de most bevallom, hogyha Tehát a Darth Vader korszak. utána, ez Korszak már után. azt mondom, a bukta után volt, én erre tippelek, vagy nem tudom tényleg, de én ezt nagyon szeretem, ez egy kis aranyos játék. Akkor most meghalok azt. Ajaj. Meg fogunk halni, tehát most ezt elrontottam el, mert két oldalról vagyok, így sokkal nehezebb. Tehát most ezt nem okosan csináltam. De ez az ugye el lehet ökörködni ebbe, azt tetszik. Szenzációs. Akkor most újraindítjuk a játékot, indítja újra. Jó, akkor megint betöltünk. Akkor azon gondolkodok, hogy mi legyen a negyedik hely a kettő közül, de szerintem inkább legyen a Trust-a. Trustban az érdekes, hogy... Tehát most a top 4-nél tartunk, Igen, és egy 2004-es copyrightot azon látok. gondolkodom, hogy valahogyan most az NTSC szint ad most, hogy valahogyan pedig tudom nagyon jó, hogy lehet a select-tel lehet pont állítani a... De szép ez a szép. Nem, itt nincs baj, itt van a probléma, most nem tudom eldönteni, hogy a gép, mert ugye ez úgy van, ez a cartridge elkészítve, tök érdekes dolog, hogy képes, és sajnos nem halljuk a zenét. Tomás nagyon, jól látom, igen, egy és német úr? ha jól tudom, igen, és magát az alkotóra ráírtam, hogy felhasználtam majd a zenét, a következő Atarian intrónak ez lesz majd ugye vár a slágere, tehát a betétdala, és a Paus Rockon készítette a zenét, aki a szintkártot is, tehát nagyon is érti, hogy lehet zenét kihozni a... Egy valami nagyon érdekes nekem, hogy Pressfire, tehát nem a starttól kell elindítani, hanem... Nem, ez egy Commodore-on minden más gépen is megjelent programok, ugye az átirata, el is indítom neked, tehát ez egy ilyen... Ja, hoppá! Gyorsan kilőttek. Kicsit ilyen Inverse Lunar Lander, vagy... Nem. Jaj, de Nem, van valami Lunar Lander Nem. feeling benne. Azért, az irányító, ez kicsit idegenben van. Nem is kell leszállni a... Nem ezt kell csinálni. Ezt felszedem ezt az üzemanyagot, ezt a játékot, amit tőle nagyon szerettem gyerekként, csak nem béna voltam meg. Így tudok betölteni üzemanyagot, és ezt a gömböt kell elvinni. És először hülye, azt hittem, hogy abban valamibe kell belerakni, és kiderült, hogy a büdös francokat... Az egy WC ótalul? Nem, tök úgy néz ki, igazad. Egy angol WC. Olyan, ezt kéne felszedni, és el lehet vele repülni. Van egy vonósugarunk. Igen, és elrepülünk a francba, és ha bármelyik hozzáér bármihez, akkor meghalunk, ugye, és egyre nehezebb pályák. Miért szereted ennyire ezt a játékot? Emlék? Megmondjam azért, mert ez egy gyakorlatilag tökéletes átirat a 2006-osra, tehát ez valami hihetetlen, ezt így meg tudták csinálni. Tehát ami itt ebből számodra az, hogy ez egy átirat. És hogy tökéletes, igen. Ami érdekes, hogy a föld csíkozott, én gondolkodtam rajta, hogy nem azért, hogy a CPU-nak maradjon ideje számolni, én gondolkodtam ezen, de vallom. De általában a bonyolultabb játékoknál a föld ilyen, a Scramble is ilyen. Hogy készített egy srác olyan játékot, kérlek szépen, hogy ez nem jelent meg hivatalosan, mert csak gyakorol, de próbál egy játékot írni, egy 3D-s labirintus, ugye rendesen szörnyekkel 2006-osan, és úgy tudsz fordulni be, mint a Wolfensteinbe. Aha. És ott is ugye így csíkozott, és írt, hogy azért, mert ugye akkor időt spórol a CPU-nak, tehát tud számolni mást addig. Tehát ez nem egy bonyolult... Rendkívül szép játék valóban, és tényleg, ha összehasonlítjuk a Humble rendelésemben benne lesz egyértelműen. Összehasonlítjuk az én kis Outlaw-mal, akkor azért azt látjuk, hogy rengeteget fejlődött a gépen. Most azon gondolkodom, hogy ez most DPC pluszos-e, mert ugye a harmadik cartridge-ből bele van építve egy plusz chip, tehát az rengeteg plusz lehetőséget tartalmaz. És nem tudom, hogy ezt használja, de szerintem mivel 2004-es játékról van szó, szerintem ez még nem. Tehát ez teljes mértékben az alapátárira van írva, és úgy képes ezt a minőséget hozni. De akkor teljesen random ülnek, az a vicces. Nem baj, addig játszom, még van életem. És ez milyen szép, hogy minden szög meg van csinálva, hogy forog. Tehát engem az lett még meg, hogy ez rengeteg időt elvisz, tehát rengeteg byte helyet elvisz az, hogy kidolgoz egy ilyet. Tehát hogy a sprite változik. Nagyon sok olyan háború játék van, hogy azzal spóroltak, hogy ugye mondjuk állnak az ellenfelek, tehát egy álló sprite-ot lősz ki, vagy az gyilkol meg, ami szerintem írdatlanul illúzióromboló. Kipróbáltam? Persze. Nagyon köszönöm, legtöbb kivágom. Nem, de hogy vágom én ki. Aha. És az a vonósugár, igen, most próbálok rájönni, hogy mit, hogyan kell, mert valahogy... Lefelével csinálsz egy pajzsot, ami elmeten megléd a lövedékig, ezt én soha nem szoktam használni, olyan, mint a Star Trek-be.
azzal tud föltölteni, és azzal is szedett fel ezt a maszkot, csak kellene közel kellni, elfordul, Aha. és a fölfelével lő. Jaj! Igen, ez amit Na jó. be kell gyakorolni az Egyébként elején. ennek az alapja az a Moon Rocket Lander, vagy Lunar Lander. Igen, és abban én amúgy biztos, hogy rohadt jó vagyok abban a játékban. Szenzációsan jó. Ha tovább menjünk, akkor még ezen egy darab van, és ez az Anguna lesz, és ebben az a szomorú, mert a Trace az úgy lett megírva, hogy kompatibilis mind a két fajta tévével, tehát ez egy tök érdekes dolog, és, Tehát vannak, most és azóta vannak ilyenek, hogy rájöttek, hogy bele kéne egy matematikai függvényt, és akkor átszámolja, és akkor megnyújtja annyival a sorokat, vagy nem tudom, hogy pont annyi scanline-t ugye használjon, és akkor ugye vagy a képfrissítés is kiszámolják, tehát vannak nagyon okos ilyen matematikai is. Az Angunát azért sajnálom, mert kékes lesz minden benne, ugyanis ennek zöldnek kéne lenni, csak ez egy NTSC játék, és így borzalmasan néz ki sajnos, ott látszik is a monitoron, hogy fogja rögzíteni, a DVD felvő még annyira tudja kezelni az NTSC-t, mint ez a tök régi vita otthon. én így is el vagyok ájulva, hogy tévé, laptop, DVD, minden van. Két laptop rögzít. Minden van. Tehát, jaj, de jó ez pofa. azt hiszem ezzel tudom átrakni a karmerre megy. Így. Ez egy nagyon ügyesen összerakott RPG játék. Gyakorlatilag igen, ilyen férgek ellenharcol. Nem, ez egy ilyen Pac-Man-szerű lény inkább, ez köpköd is. Szerintem ez a slime akar lenni, én szerintem kapok kaját, az az élet, ugye? És itt lehet majd találni egy kulcsot, azt kell majd. Már elég sokáig eljutottam benne amúgy, tehát ott is vannak olyan részek, mint a Haunted House-ban, hogy egy ilyen tök sötét van, és ugye egy lámpásod van csak, és azzal látsz. Egy kicsit ez a Berserk Adventure ez elején, kezdetek. Ha kijutunk majd ebből a helyből, akkor rá fogsz döbbenni, hogy ez olyan inkább, mint a Zelda. Aha. Teljes mértékben a Zeldára hajaz, és olyan, amit arra következő rendesben lesz, ez most jelent meg idén ez a játék. Ez 2017-es játék. Ez egy 2017-es játék, így van itt. Ez egy nem tudom, hogy elfelejtem, beragadtasz. Köszönöm, hogy engedsz, hogy megöljelek. Ki volt szegény valami? Nem tudom, de ez egy rohadt nehéz ellenfél. Ez olyan, hát most eléggé le volt szedálva. Legalább ilyet is láttunk. Ezek a denevérek, ugye? És itt kell majd megtalálni az íjat. Az úgy működik, hogy folyamatosan nyomva tartod a izét, akkor lő egyet. Tehát nem kardozó, hanem lősz egyet. Egy ilyen gyenge ellenfél, és fontosan lehet tuningolni a kard, egyre többet sebzel vele, lesznek egyre durvább ellenfelek, majd egyre, amit rohadt utálok, ez a fél élet előtt leszed, de attól is egy ilyen kard erősítést kapsz. Az a szemét, amikor úgy tudsz tovább jutni, hogy egy ilyen fekete labirintus vagy, és akkor lát az ellenfelet is, hogyha benne van a lámpa fénybe, a lámpád az úgy alap, tehát nem kell összedni, mint az Eldában. Hoppá, ott van. Az, amit mondtam, hogy begyorsul, és kicsit rá is tapad az emberre. Igen. Elronkodok, szoktam. Hát előfordul. Nem, ez a Egyébként én a legjobban úgy tudok beszélgetni, hogy közben csak ilyen képernyő pihentető funkcióba kapcsolva, hogy nézem, hogy más játszik. Aha, tehát hát úgy a legegyszerűbb. Engem nagyon pihentet. Az a rossz. Bevallom őszintén nem mindig. Nem tudok kimenni úgy. Ki akarok mindenféleképpen jutni a szabadba, ott lesz sárkány kell kinyírni, és akkor tudsz kimenni. De az, hogy a kulcs, meg a többi, tehát van benne password system, tehát megjegyezted, hogy mi van már, és hol jártam. Csak az, hogy visszadob az elejére, ennyi a büntetés. Én bevallom őszintén nem vagyok egész multitasking, tehát hol a beszélgetésre figyelek, hol a játékra. Érthető. Nem megy a kettő teljesen egyszerre, de nagyon pihentett, és nagyon szórakoztat. Arra az ilyet nem szedtük fel, a francba. És nem tudom, te hogy vagy veled, de nekem nagyon sokszor, hogyha vendégem van, akkor így bekapcsolom az Atarit, és az úgy közben megy. Te mennyire kápráztatod el a vendégeidet? Nem nagyon szoktam, mert az ember többségét max. egy 5 percig érdekli a történet szerint. Tehát igen? párom sem egy ilyen nagy gamer. Tehát őt inkább a 16 bittel lehet mondjuk. Tehát Amiga? Nem, ezt meg emulátoron. Ajaj, ez nagyon ránk topott. Az a baj, nem vagyok... Közben fogy az energia. Igen, tehát ha nem ez a joystick lenne, akkor jobban menne, mert mondjuk az igaz, hogy ki lehet számolni, hogy meddig megy el. Honnan értesültél erről a játékról? Atari Age-et folyamatosan követem. Tehát én nagyon szeretem az Atari Age-et. Ja, hát ilyen hülye vagyok. Hopsz, és kinyílt az ajtó. Az ajtó, ott az így. Ez nagyon jó kis fegyver. És ezt minden áll, ezt még jobban ki akarom pörgetni, mint a Flimbo Specs. Tehát, hogy most nem érdekel, ezt megyek tovább is kész. Hát ezek adnak annyi kaját. Előttem egy ilyet fölöslegesen. Tényleg így. Hát meg fogunk halni, miért kijutnék, de nem baj, az így ez megmarad akkor már. Na, pussunk. Pussunk. Hát a túlélem. Az életünkkel.
És nekem arra kell figyelnem, amúgy ezt már észrevettem, hogy nem maradjon táppasszán. Puff neki. Vagy orsvényfeldésen, és nem mindig kapok úgy levegőt, mint hogy kéne, és ugye elfelejtem, hogy talán felvételen az nem lesz ki jól. Akkor úgy érzek ki, mint egy buta óvodás, aki rácsodálkozott a világra. De tényleg. Egy jól lakott óvodás. Igen. Elnyilaztam megint. Szegény ő is beragadt. Szörnyű, de elszoktam ettől az irányítótól, tehát én nagyon a D-paddel szoktam ezt is tolni inkább. Ja, itt körbe lehet menni, és ott lesz majd egy kard. Most ezt itt hagyom őket. Kíváncsiak rá, hogy a külvilág hogy fog kinézni, mennyire kell a színeket átforgatnom a Vegasban. Ne kell állnom a látványtól. Azért a Pitfall volt nekem így meg amúgy, inkább erről vissza erre rövidebb. Tehát a Pitfall volt meg nekem úgy, hogy MTSC-ben tudod, hogy kék volt a fa, tehát olyan szürreál. Itt a sárkány. Ó, ő a főszörny? Aha. És azért ilyen a tűz, mert ugye a lövedéket csak függőlegesen, vagy visszatesen tudod nyújtani. Puff neki. Elég hamar megadta magát. Itt van az Outsider. És ez tényleg Zelda. Ez már annyira zeldás. Zeldoid. A víz milyen színű lesz, az is kék lesz, nem az pont szürke. Tehát valami kék bolygón valami a Saturnusnak talán valamelyik holdján mászkálunk, ahol talán higany folyik. Meg sem merem kérdezni, hogy a programozó mit fogyasztott, amíg ezt a játékot írta. Tehát... És ezt kéne kinyírni, ez is ad egy pluszt. Ez egy pók? Nem. Az egyik ellenfélnek igazából a nagyított változata. Arra kell rájönni, hogy mikor áll meg, mert ha hozzád él, levesz a fél elődet. És ez egy kard pluszt ad, utána el kell menni egy barlangba, ott kell szerezni a dinamitot, és akkor utána a dinamit megvan, akkor utána ki tudod robbantani a köveket, és akkor utána... Tehát, mondom, ez szinte egy Zelda, nekem ezért tetszik. Akkor ezt mondom, ki tudom húzni, ugyanis a többi az megvan szerencsére az első kettő. Akkor most hol is tartunk? Top 2. Most a 2, így van, ezt már megmutattam a... Ja, bocsánat, rosszat fogtam meg. Nagyon hasonló színe így hátul nézetből. Hölgyeim és uraim, jön a Top 2. Sonic a 2600-ason, ezt rendkívüli módon Ó, hát ez gyönyörű tényleg. Ez ugye... Mesélj róla egy kicsit. Hát vele csináltam az interjúdőmet, csináltam vele egy videót, tehát már túl sok mindent nincs itt mesélni. Hát de nem biztos, hogy mindenki újra nézi. Hát ez gyakorlatilag a Sonicnak az átirata, azért készült így, mert ugye a Mario-t letiltották, a Nintendo letiltotta, a Sega viszont normális volt, ők nem szóltak bele, úgyhogy ez kvázi most is hozzáfért. Tegnap előtt óta ingyenes, tényleg érdemes megemlítenem, hogy de rossz ezzel a joystickkal. Tehát ez tegnap előtt óta lehet ingyenesen letölteni, addig csak ugye a demo volt, és cartridge formájában volt megvásárolható. Ez gyakorlatilag azért vicces, mert 64 kilobájtos a ROM maga, viszont... 64 kilobájt? Igen, viszont a játékban nincsen semmi pluszba gyerekve, tehát ez a játék 128 byte-ból van megoldva. Elképesztő. Tehát egyszerűen döbbent az egész, hogy sikerült. Eredeti cartridge csak 4 KB ROM? Az volt a maximum, hogy tudtam. Az volt a maximum. És mikortól jelentek meg a 64 KB-os ROM-ok? 64 KB... Szerintem hát így is fel tudod ugrani. Mert ez azért egy nagyon fontos különbség, hogy 4 KB-ban kell valamit megvalósítanom, vagy 64-ben. Nagyon nem érzőről. Hát ez nem érzi, hogy túlcsúszik. Hát azt tudom, hogy a késői időszakban már 16 KB-os romok voltak, és kell egy úgynevezett bank switching chip, ami ugye tud váltogatni szabadon a különféle 4 KB-os szegmensek között, tehát másként ezt nem tudom megoldani egyszerűen. Igen. De azért ezt mondjuk ki, hogy ez azért nem mindegy, hogy egy programozó mennyivel gazdálkodik. Nagyon nem, tehát ez a rengeteg hatalmas sprite anyagban a játékban, hogy elférjen, ez egy élet van. Sonic most nem még egy élet van. Vagy Zippy, bocsánat, a így van. Copyright miatt. És itt látszik, hogy annyiba különbözik a víz alatti rész, mert ez a víz alatti pálya, hogy erre lehet tovább menni. Tehát, hogy lassabb vagy, csak az a rossz, hogy ezzel van, nagyon nehéz ezzel a fajta joy-jal. Ezzel annyira sikít egy D-padért ez a játék. Egyet utálok, hogyha lent vagy, ott ugye meg tudsz halni, úgyis így leesni a mélyre, azt nagyon gyűlöltem benne. És ez a vicces, hogy mindig egy ellenfél van, tehát most, hogy ott volt az ellenfél, már eltűnt a láncsa. Most meg előttünk neki, tehát ebben egy tök ilyen random dolgok vannak, mert... Pont ettől érdekes. Igen, mondta a srác, ez azért is van, mert ugye hát olyan sok minden van beleprogramozva, hogy egyszerűen sok baromság történt. Ez a játék az rendesen glitch-el, ugyebár.
Ez valamilyen lánctalpas figura? Ez egy robot, de Egy robot. milyen robot, azt nem tudom. Miért pont a víz alatti pályán, mert pont egy robot, nem a víz alá. De ez nagyon tetszik, hogy ezek a kapukat belerakta ugyanúgy. Szellemes. Hát, tényleg egy hihetetlen és jól összerakott játék. Mennyi idő alatt írtam meg, ezt nem mondtad? Évek. Évek. Ezt kipörgettem, és az a vicces, amikor először kipörgettem, nem mentett el a játékot. Ez akkor egy megalázás. No, de most toppergést kérek, mert most jön a top 1. Személyes kedvencem, ez azért egy A Combat? Nem a Combat. Nem a Combat, ez a Secret Quest, ezt is bemutattam, ugye. Ez azért érdekes, mert az USA-ban az utolsó játék volt, ami megjelent a 2006-asra. A Selectet talán nem is kell használni a játékból, úgyhogy nem lesz problémánk. Ugye megadsz egy... Jól tudom, hogy maga Nolan Bushnell volt a borítón? Rajta van a borítón, és ez egy őrültség, ugyanis itt igazából most akármit megadhatok, mert a password miatt lényeges, hogy milyen monogramot adsz meg itt. Aha. Ő is egy passwordot használó játék, és igazából memorizálni kéne a térképet, fegyvereket láthatsz benne, és ügyelni kell arra, hogy az oxigén nem menjen túlságos. Hát ez egy nagyon összetett játék, és itt az is volt az parancs, hogy egy Zeldához hasonló játékot gyártsanak le. Aha. Igazából csak a dungeon csinálták meg, hogyha úgy vesszük. És mi köze volt hozzá Nolan Bushnellnek? Nolan Bushnellnek azt, hogy az Axelon nevű cégnek ő volt a vezetője, és a céget megbízták, hogy gyártson újra Atari játékokat. Végül 2 készült el csak, egyik az ugye ez a Secret Quest, a másik az Off the Wall, tehát nem volt egy akkora üzlet. És mondom, az USA-ban nem is jelent meg több játék, tehát ezzel be is fejezték a VCS. Ebben van egy Sarah Super Chip, ami azt jelenti, hogy plusz 128 byte RAM van ebben a játékban, tehát azért is lényegesen összetettebb. Ami viszont durva, hogy mi mondjuk a Zipit, azt ugye már Atari Basic-be írta ugye az alkotója, de ővel interjút is csináltam, úgyhogy szégyellem, hogy most ez a valamban nem tudom megmondani, hogy is hittek. Chris Pryne van, Chris Pryne, ugye? Tehát ugye írtak egy programnyelvet most az Atari 2600-ashoz, nem olyan régen, amivel tudsz ugye programot írni, és utána átírja neked a numerikus kódra, tehát erre a bináris fájlra, és akkor ugye azt már utána egy SD kártyán is simán tudod használni, vagy emulátorba, de rá tudod rakni egy cartridge-re is, tehát így könnyebben a játékokat gyártani, így ugye most ezt még ugye assembly-be kellett írni, ez brutális. Nem tudod véletlenül, hogy a korai Atari játékokat a fejlesztők, mint a David Crane például, milyen gépen írták? Tehát mi volt? Ja, mi volt az alap? Nem tudom, mert van az egyik Homebrew játék, azt a srác úgy írta, ez az Assembly nevű Homebrew. Tök régóta kész van, talán majdnem 20 éve is talán már kész van a játék, ezt kell megjegyezni. Tehát mindig meg kell jegyezni a játékból a jeleket, és azokat a megfelelő sorrendbe kell beütni a gépen, és akkor fölrobban a szint, és el kell menekülni. Tehát az a lényeg, hogy úgy írt, hogy Commodore 64-esen írta, csinál egy programot, ami után átalakítja a SID chipel sípolássá, program sípolássá, és ezt beledugta a Supercharger-be, amit mögöttem van, és így besípolta a 2600-asra. Elképesztő. Igen, és ezt mondta, ez a kiállt. Ez egy félelmetes, hogy egy ember ennyi energiát belefektet, és erre írt egy programot, tehát ami ugye tudta kezelni az Atari 2600-asnak a magát az assembly-t, amik azért is annyira nem volt nehéz, mert az Atari 2600-asban a MOS 6507-es chip van, míg a Commodore meg ugye a 6502-es, tehát az Atari-ben egy lebújtott chip van igazából, tehát félig meddig azért tudta. 6510? Nem rosszul emlékszem. Az a SID. Igen. Ezt beütöd, és akkor tudsz menekülni 20 másodperc. Tök változó, mennyi időd van, és ugye minden pálya, tehát ugye 8 pálya van, és az utolsó pálya már 8 szintből áll, tehát már rohadt nehéz megígérni, hogy merre tudsz menni. Én bevallom, hogy videózva, ugye úgymond cheateltem, mert hát ugye néztem a térképet, ugye a walkthrough, hogy merre kell, mert esélyed nincsen már. Ez így nagyon, szerintem egy eszméletlen jól összerakott játék, és szerintem ez egy örök dobogós marad, mert a hangkürt azon, ugye ki tudsz nyitni titkos folyosókat, tehát tényleg egy mestermunka, csak azt nem értem, hogy miért egy vörös vidér van a fejedben, de hát ez maradjon meg az utolsónak ez a kérdés. Mennyire van háttértörténete egyébként? Ennek a játéknak? Semmi nincs, igazából szét kell robbantani egy űrállomást, hogy ellettek, ez történnek ennyi az egész történetet. Azért ez elég izgi. Igen, és kár, itt a hangot nem halljuk, ugye a Zippének is tök jó zenéi vannak, és arra gondoltam, hogy ha már úgy kezdtük a Combat-tel, ami a legelső játék volt a 2006-osra, akkor itt van az a játék, az Acid Drop, ami viszont a legutolsó játék volt, ami egyáltalán megjelent a 2600-asra Európában. És át is adom neked az örömöt, hogy próbáld. Melyik évben járunk? Szerintem 93, ha jól emlékszem. Most megpróbálom beletuszkolni, ez az olcsó ilyen magához a
7800-as készült, ilyen kazettokba lehet már belenyom. Most megpróbálom fölrakni a zenét. Ugye, Ezzel a játékkal életemben először fogok játszani. most kell, hogy szóljon. Itt egy kicsit fut a kép. Pedig ez csak Európában jelent meg. Ura! Furi lesz, de Na mindegy. mindegy. Egy tűzgombbal indulsz szerintem. Gyönyörű tipó, hatalmas karakterek. Nem szól a zenéje? DM Kiss, jól látom? Vagy Kiss? Igen, Kiss, nem tudom, hogy legyen köze hozzá. De hogy lesz a zene. Ott már milyen lassan scrollodik. De ez egy... Ó, Ez zene. Ez olyan ilyen Dr. Mario-szerű vagy? Ahhoz hasonlít, de igaz a Columns. De hogy miért scrollozik, én azt nem tudom eldönteni, mert ez nem pár 60 játék. Tehát vannak ilyen furcsaságok, hogy a különféle hardverek hogy nem kompatibilisek szegénykémmel. Tehát ugye ezt a színeket, és ugye Szeretem az ilyen típusú játékokat. én borzalmasan utálom, de az, hogy a... Tényleg? Tehát ez a... Hogy lehet így megerőszakolni szegény Beethoven-t? Hát igen. Ugye, hogy azt tudni kell. Ennek egy külön műsort szentelhetnél az Atari zenék. Vagy szenteltél már? Hát a SID-kárt az benne volt, hogy miért is a rohadt nehéz bármi értelmeset kihozni. De valami lehet tényleg a cuccal, mert itt is lát, hogy le van vágva az alja. Tehát lehet, hogy ez egy PAL 60 kárt is, de akkor kretének voltak az alkotók, mert Európában szánták ezt a játékot. Akkor ezt viszont vágjuk majd ki a műsorból, ugye? Mit? Hát az, hogy így fut a kép, hogy ezt meg... Ne, benne hagyom, ez így feelinges. Hát Ez így legalább látják az emberek, hogy mennyit szenvedek egyfolytában. Hát nem, én szerintem még egy kicsit kísérletezünk, nem tudsz valamit állítani rajta? Nem, ez nem biztos, hogy nem. No, Még jó. szerintem az a csoda, hogy ezt használom, mert ezzel használom, akkor szétesnének a sprite-ok. Tehát, hogyha S-videó jelet próbálsz úgy, hogy benyomni egy NTSC-t, és egy pár gépből kiadva, akkor megbolondul tőle. Úristen, a füleim sikítanak. No jó. Kiélvezkedted magadon. Igen, és ezzel minden, el tudnék és szórakozni meg egy minden darabig. pályának az zenéje kipróbáltam, tehát nem változik semmit sajnos. Lehet, Pedig hogy azért CIA pedig 200 azért a használjon. kisé zenét, meg a többi ilyen csodát is megerőszakolhatták volna, ha már ott voltak. Hát akkor mit is mondhatnánk el azt, hogy a A Happy Birthday nincs meg ilyen zenében? Happy Birthday biztos, hogy fönn van valahol. Légy szíves, keresd. Biztos vagyok benne, hogy megvan, mert volt ugye egy olyan játék, az a Birthday, mit tudom én, micsoda volt a neve, Birthday Maniac, vagy valami ilyesmi, a másik legritkább játék 2 példányban létezik, de nem tudjuk, hogy a másik emberkek ténylegesen megvan-e, mert nem mutatta meg soha a cartridge, csak állítja, hogy megvan neki, a másik pedig egyáltalán rage-es veterán, akinek megvan. Az úgy működik, a cartridge-re rá volt rakva egy matric, és arra kellett ráírni a nevet, hogy kinek szánt, és igazából ilyen gyertyelfújós játék, ilyen egyszerű shooter Hát hülyeség akkor- van akkor rajta, ezt kellene és az Atari 2600-nak számba. az kellene, hogy az legyen igen, amilyen, csak hogy nekem az nincs meg semmilyen formában, és azt szoktam mondani, hogy a legtöbb játéknál ugye, ami nem jelent meg mondjuk cartridge-en, mert vannak olyan hámbrúvok, azokat oké, meg lehet így mutatni, mondjuk rátöltem egy ilyen cartridge-et, egy ilyet, viszont mennyire egy monumentális, az legalább egy retro szintén, de szerintem annak nem volt retroja, tehát nem tudom, mert a És hol leszel 40 év múlva? Én 40 év múlva. Te 40 év múlva. Én 40 év múlva. Hát én azt szoktam mondani, hogy valószínűleg egy infarktus el fog vinni a sok koffein. De mégis élsz meg 40 év múlva, hol tervezel tartózkodni? Hát én azt szoktam mondani, hogy egy öreg úr leszek majd, aki ott fog ülni az öregek otthonában, és arról fog majd beszélni, hogy érzétek, itt vannak ezek a 80 éves játékok, és még mindig működik, és bezzeg régen minden mennyivel jobb volt, miközben már ugye, és amikor már ugye a VR is retro lesz gyakorlatilag, tehát... Hát én azt kívánom, hogy ez az álmod ez teljesüljön, és 40 év múlva is forgathassuk jó, de egy egy jó válasz, hogy alkoholizmus kell, hogy öreg otthonba kerüljek. Most egy nagyon jó végszót eltrókodtál, na mindegy, éjjel az Atari 2600. Éjjel soká. Ja, és köszönöm, hogy itt voltál tényleg. Nagyon szívesen.